kocsikkal Mátészalkára 15 óra 23 perckor, 9 perc múlva a 13. állásról. A vonat Záhonyi menetrend szerint Szakmerihegy, Ceglén, Szolnok, Üstökladány, Hajdúszoboszló, Debrecen, Nyíregyháza és Kisvárda állomásokon áll meg. A Mátészalkai vonatrész Debrecentől csak Nyíradony és Nyírmászor állomásokon áll meg. A vonatra egy Intercity pótjegyváltása kötelező, amely magában foglalja a helybiztosítást is. Felkérjük kedves utasainkat, hogy a nem dohányzók érdekében tartsák be előírásainkat, csak a kijelölt helyen dohányozzanak. A vonat a Budapest Egyesített Érlettel nem vehető igénybe. Dankó-Pista Intercity vonat indul a Kecskemét, Kiskunfélegyháza útirányon át, Hegyedre 15 óra 53 perckor, 28 perc múlva a 12. állásról. A vonat Budapest, Zugló, Kőbánya, Kispest, Merihegy, Ceglén, Nagykörös, Kecskemét, Kiskunfélegyháza, Kistelek és Nagybad állomásokon áll meg. A vonat végén közlekedő kocsikban az Intercity pótjegyváltása kötelező és a dohányzás tilos. A vonat elején közlekedő kocsik Intercity pót és helyjegy nélkül igénybe vehetők. Rosszkolat indul Ceglén, Szolnok, Szentes útirányon át Hódmezővásárhelyre. Zatorca-Kraszna Intercity vonat indul Ceglén, Szolnok, Debrecen, Nyíregyháza útirányon át Záhonyba. A vonat végén a közvetlen kocsikkal Mátészalkára 15 óra 23 perckor, 9 perc múlva a 13. állásról. A vonat Záhonyi menetrend szerint csak Merihegy, Ceglén, Szolnok, Üstökladány, Hajdúszoboszló, Debrecen, Nyíregyháza és Kisvárda állomásokon áll meg. A Mátészalkai vonatrész Debrecentől csak Nyíradony és Nyírmászor állomásokon áll meg. A vonatra egy Intercity pótjegyváltása kötelező, amely magában foglalja a helybiztosítást is. Felkérjük kedves utasainkat, hogy a nem dohányzók érdekében tartsák be előírásainkat, csak a kijelölt helyen dohányozzanak. A vonat a Budapest Egyesített Érlettel nem vehető igénybe. Dankó-Pista Intercity vonat indul a Kecskemét, Kiskunfélegyháza útirányon át, Hegyedre 15 óra 53 perckor, 28 perc múlva a 12. állásról. A vonat Budapest, Zugló, Kőbánya, Kispest, Merihegy, Ceglén, Nagykörös, Kecskemét, Kiskunfélegyháza, Kistelek és Nagybad állomásokon áll meg. A vonat végén közlekedő kocsikban az Intercity pótjegyváltása kötelező és a dohányzás tilos. A vonat elején közlekedő kocsik Intercity pót és helyjegy nélkül igénybe vehetők. Rosszkolat indul Ceglén, Szolnok, Szentes útirányon át Hódmezővásárhelyre 15 óra 28 perckor, 8 perc múlva a 15. állásról. A vonat menetrend szerint csak Budapest, Zugló, Kőbánya, Kispest, Merihegy, Ceglén, Abony, Szolnok, Szajol, Tiszatenyő, Kengyel, Bagimajor, Marcsi, Tiszaföldvár, Homok, Kungyalú, Kusztentmárton, Szentes, Szegvár, Gyöngyszert és Hódmezővásárhelyi Nyírkert állomásokon áll meg. Zatorca-Kraszna Intercity vonat indul Ceglén, Szolnok, Debrecen, Nyíregyháza útirányon át Záhonyba. A vonat végén a közvetlen kocsikkal Mátészalkára 15 óra 23 perckor, 9 perc múlva a 13. állásról. A vonat Záhonyi menetrend szerint csak Merihegy, Ceglén, Szolnok, Üstökladány, Hajdúszoboszló, Debrecen, Nyíregyháza és Kisvárda állomásokon áll meg. A Mátészalkai vonatrész Debrecentől csak Nyíradony és Nyírmászor állomásokon áll meg.
A vonatra egy Intercity pótjegyváltása kötelező, amely magában foglalja a helybiztosítást is. Felkérjük kedves utasainkat, hogy a nem dohányzók érdekében tartsák be előírásainkat, csak a kijelölt helyen dohányozzanak. A vonat a Budapest Egyesület térlettel nem vehető igénybe. Lankópista Intercity vonat indul a Kecskemét, Kiskunfélegyháza útirányon át, negyedre 15 óra 53 perckor, 28 perc múlva a 12. pályaról. A vonat Budapest, Zugló, Kőbánya, Kispest, Merihegy, Cegléd, Nagykörös, Kecskemét, Kiskunfélegyháza, Kistelek és Nagybatt állomásokon áll meg. A vonat végén közlekedő kocsikban az Intercity pótjegyváltása kötelező és a dohányzás tilos. A vonat elején közlekedő kocsik Intercity pót és helyjegy nélkül igénybe vehetők. Gyorsvonat indul Cegléd, Szolnok, Szentes útirányon át Hódmezővásárhelyre 15 óra 28 perckor, 8 perc múlva a 15. pályaról. A vonat menetrend szerint csak Budapest, Zugló, Kőbánya, Kispest, Merihegy, Cegléd, Abony, Szolnok, Szajor, Tiszategyő, Kengyel, Bagimajor, Marcs, Tiszaföldvár, Homok, Kungyalú, Kunszentmárton, Szentes, Szegvár, Kincsesz és Hódmezővásárhelyi hívkert állomásokon áll meg. Latorca, Kraszna, Intercity vonat indul Cegléd, Szolnok, Debrecen, Nyíregyháza útirányon át, Záhonyba, a vonat végén a közvetlen kocsikkal Mátészalkára 15 óra 23 perckor, 9 perc múlva a 13. pályaról. A vonat Záhonyi menetrend szerint csak Merihegy, Cegléd, Szolnok, Püspökladány, Hajdúszoboszló, Debrecen, Nyíregyháza és Kisvárda állomásokon áll meg. A Mátészalkai vonatrész Debrecentől csak Nyíradony és Nyírmátor állomásokon áll meg. A vonatra egy Intercity pótjegyváltása kötelező, amely magában foglalja a helybiztosítást is. Felkérjük kedves utasainkat, hogy a nem dohányzók érdekében tartsák be előírásainkat, csak a kijelölt helyen dohányozzanak. A vonat a Budapest Egyesület térlettel nem vehető igénybe. Lankópista Intercity vonat indul a Kecskemét, Kiskunfélegyháza útirányon át, negyedre 15 óra 53 perckor, 28 perc múlva a 12. pályaról. A vonat Budapest, Zugló, Kőbánya, Kispest, Merihegy, Cegléd, Nagykörös, Kecskemét, Kiskunfélegyháza, Kistelek és Nagybatt állomásokon áll meg. A vonat végén közlekedő kocsikban az Intercity pótjegyváltása kötelező és a dohányzás tilos. A vonat elején közlekedő kocsik Intercity pót és helyjegy nélkül igénybe vehetők. Gyorsvonat indul Cegléd, Szolnok, Szentes útirányon át Hódmezővásárhelyre 15 óra 28 perckor, 8 perc múlva a 15. pályaról. A vonat menetrend szerint csak Budapest, Zugló, Kőbánya, Kispest, Merihegy, Cegléd, Abony, Szolnok, Szajor, Tiszategyő, Kengyel, Bagimajor, Marcs, Tiszaföldvár, Homok, Kungyalú, Kunszentmárton, Szentes, Szegvár, Kincsesz és Hódmezővásárhelyi hívkert állomásokon áll meg. Latorca, Kraszna, Intercity vonat indul Cegléd, Szolnok, Debrecen, Nyíregyháza útirányon át, Záhonyba, a vonat végén a közvetlen kocsikkal Mátészalkára 15 óra 23 perckor, 9 perc múlva a 13. pályaról. Csak Merihegy, Cegléd, Szolnok, Püspökladány, Hajdúszoboszló, Debrecen, Nyíregyháza és Kisvárda állomásokon áll. A Mátészalkai vonatrész Debrecentől csak Nyíradony és Nyírmátor állomásokon áll meg. A vonatra egy Intercity pótjegyváltása kötelező, amely magában foglalja a helybiztosítást is. Felkérjük kedves utasainkat, hogy a nem dohányzók érdekében tartsák be előírásainkat, csak a kijelölt helyen dohányozzanak. A vonat a Budapest Egyesület térlettel nem vehető igénybe. Lankópista Intercity vonat indul a Kecskemét, Kiskunfélegyháza útirányon át, negyedre 15 óra 53 perckor, 28 perc múlva
Főváros, Isten, Merihegy, Begléd, Nagykörös, Kecskemét, Kiskunfélegyháza, Istelet és Nagypap állomásokon áll meg. A vonat végén közlekedő kocsikban az Intercity pótjegyváltása kötelező és a dohányzás tilos. A vonat elején közlekedő kocsik Intercity pót és helyjegy nélkül igénybe vehetők. Most indul Begléd, Szolnok, Szentes útirányon át Hódmezővásárhelyre 15 óra 28 perckor, 8 perc múlva a 15. állásról. A vonat menetrend szerint csak Budapest, Zugló, Főváros, Szent, Merihegy, Begléd, Ahol, Szolnok, Szajor, Visszatengő, Szentgyel, Vadmajor, Vas, Visszaföldvár, Homok, Kucsaró, Szentmárton, Szentes, Szegvár, Szent és Hódmezővásárhelyi mindkent állomásokon áll meg. Latorcra a Intercity vonat indul Begléd, Szolnok, Debrecen, Nyíregyháza útirányon át Ráhogyba, a vonat végén az 50 kocsikkal Mátészalkára 15 óra 23 perckor, 9 perc múlva a 13. szállásról. A vonat Ráhonyi menetrend szerint csak Merihegy, Begléd, Szolnok, Püspökladány, Hajdúszoboszló, Debrecen, Nyíregyháza és Kisvárda állomásokon áll. A Mátészalkai vonat szerint Debrecentől csak Nyíradony és Nyírmászor állomásokon áll meg. A vonatra egy Intercity pótjegyváltása kötelező, amely magában foglalja a helybiztosítást is. Felkérjük kedves utasainkat, hogy a nem dohányzók érdekében tartsák be előírásainkat, csak a kijelölt helyen dohányozzanak. A vonat a Budapest Egyesület térlettel nem vehető igénybe. Rakópista Intercity vonat indul a Kecskemét, Kiskunfélegyháza útirányon át negyedre 15 óra 53 perckor, 28 perc múlva a 12. állásról. A vonat Budapest, Zugló, Főváros, Isten, Merihegy, Begléd, Nagykörös, Kecskemét, Kiskunfélegyháza, Istelet és Nagypap állomásokon áll meg. A vonat végén közlekedő kocsikban az Intercity pótjegyváltása kötelező és a dohányzás tilos. A vonat elején közlekedő kocsik Intercity pót és helyjegy nélkül igénybe vehetők. Most indul Begléd, Szolnok, Szentes útirányon át Hódmezővásárhelyre 15 óra 28 perckor, 8 perc múlva a 15. állásról. A vonat menetrend szerint csak Budapest, Zugló, Főváros, Isten, Merihegy, Begléd, Ahol, Szolnok, Szajor, Visszatengő, Szentgyel, Vadmajor, Vas, Visszaföldvár, Homok, Kucsaró, Szentmárton, Szentes, Szegvár, Szent és Hódmezővásárhelyi mindkent állomásokon áll meg. Latorcra a Intercity vonat indul Begléd, Szolnok, Debrecen, Nyíregyháza útirányon át Ráhogyba, a vonat végén az 50 kocsikkal Mátészalkára 15 óra 23 perckor, 9 perc múlva a 13. állásról. A vonat Ráhonyi menetrend szerint csak Merihegy, Begléd, Szolnok, Püspökladány, Hajdúszoboszló, Debrecen, Nyíregyháza és Kisvárda állomásokon áll meg. A Mátészalkai vonat szerint Debrecentől csak Nyíradony és Nyírmászor állomásokon áll meg. A vonatra egy Intercity pótjegyváltása kötelező, amely magában foglalja a helybiztosítást is. Felkérjük kedves utasainkat, hogy a nem dohányzók érdekében tartsák be előírásainkat, csak a kijelölt helyen dohányozzanak. A vonat a Budapest Egyesület térlettel nem vehető igénybe. Rakópista Intercity vonat indul a Kecskemét, Kiskunfélegyháza útirányon át negyedre 15 óra 53 perckor, 28 perc múlva a 12. állásról. A vonat Budapest, Zugló, Főváros, Isten, Merihegy, Begléd, Nagykörös, Kecskemét, Kiskunfélegyháza, Istelet és Nagypap állomásokon áll meg. A vonat végén közlekedő kocsikban az Intercity pótjegyváltása kötelező és a dohányzás tilos. A vonat elején közlekedő kocsik Intercity pót és helyjegy nélkül igénybe vehetők.
Roskóra-Birjól, Begléd, Szolnok, Szentes útirányon át Hódmezővásárhelyre 15 óra 28 perckor, 8 perc múlva a 15. állgánytól. A vonat menetrend szerint csak Budapest, Zugló, Kőbánya, Kispest, Ferihegy, Cegléd, Abony, Szolnok, Szajol, Tiszategyő, Kengyel, Bagimajor, Mark, Tiszaföldvár, Homok, Újgyalog, Kunszentmárton, Szentes, Szegvár, Incest és Hódmezővásárhelyi évkert állomásokon áll meg. Zatorszak-Kraszna Intercity vonat indul Cegléd, Szolnok, Debrecen, Nyíregyháza útirányon át Záhonyba, a vonat végén a közvetlen kocsikkal Mátészalkára 15 óra 23 perckor, 9 perc múlva a 13. állgánytól. A vonat záhonyi menetrend szerint csak Ferihegy, Cegléd, Szolnok, Püspökladány, Hajdúszoboszló, Debrecen, Nyíregyháza és Kisvárda állomásokon áll meg. A Mátészalkai vonatrész Debrecentől csak Nyíradony és Nyírmászor állomásokon áll meg. A vonatra egy Intercity pótjegyváltása kötelező, amely magában foglalja a helybiztosítást is. Felkérjük kedves utasainkat, hogy az eldohányzók közvetében tartsák be előírásainkat, csak a kijelölt helyen dohányozzanak. A vonat a Budapest Egyesület térlettel nem vehető igénybe. Rakópista Intercity vonat indul a Kecskemét, Kiskunfélegyháza útirányon át Egyedre 15 óra 53 perckor, 28 perc múlva a 12. állgánytól. A vonat Budapest, Zugló, Kőbánya, Kispest, Ferihegy, Cegléd, Nagykörös, Kecskemét, Kiskunfélegyháza, Kistelek és Nagybad állomásokon áll meg. A vonat végén közlekedő kocsikban az Intercity pótjegyváltása kötelező és a dohányzás tilos. A vonat elején közlekedő kocsik Intercity pót és helyjegy nélkül igénybe vehetők. Roskóra-Birjól, Begléd, Szolnok, Szentes útirányon át Hódmezővásárhelyre 15 óra 28 perckor, 8 perc múlva a 15. állgánytól. A vonat menetrend szerint csak Budapest, Zugló, Kőbánya, Kispest, Ferihegy, Cegléd, Abony, Szolnok, Szajol, Tiszategyő, Kengyel, Bagimajor, Mark, Tiszaföldvár, Homok, Újgyalog, Kunszentmárton, Szentes, Szegvár, Incest és Hódmezővásárhelyi évkert állomásokon áll meg. Zatorszak-Kraszna Intercity vonat indul Cegléd, Szolnok, Debrecen, Nyíregyháza útirányon át Záhonyba, a vonat végén a közvetlen kocsikkal Mátészalkára 15 óra 23 perckor, 9 perc múlva a 13. állgánytól. A vonat záhonyi menetrend szerint csak Ferihegy, Cegléd, Szolnok, Püspökladány, Hajdúszoboszló, Debrecen, Nyíregyháza és Kisvárda állomásokon áll meg. A Mátészalkai vonatrész Debrecentől csak Nyíradony és Nyírmászor állomásokon áll meg. A vonatra egy Intercity pótjegyváltása kötelező, amely magában foglalja a helybiztosítást is. Felkérjük kedves utasainkat, hogy az eldohányzók érdekében tartsák be előírásainkat, csak a kijelölt helyen dohányozzanak. A vonat a Budapest Egyesület térlettel nem vehető igénybe. Rakópista Intercity vonat indul a Kecskemét, Kiskunfélegyháza útirányon át Egyedre 15 óra 53 perckor, 28 perc múlva a 12. állgánytól. A vonat Budapest, Zugló, Kőbánya, Kispest, Ferihegy, Cegléd, Nagykörös, Kecskemét, Kiskunfélegyháza, Kistelek és Nagybad állomásokon áll meg. A vonat végén közlekedő kocsikban az Intercity pótjegyváltása kötelező és a dohányzás tilos. A vonat elején közlekedő kocsik Intercity pót és helyjegy nélkül igénybe vehetők. Roskóra-Birjól, Begléd, Szolnok, Szentes útirányon át Hódmezővásárhelyre 15 óra 28 perckor, 8 perc múlva a 15. állgánytól. A vonat menetrend szerint csak Budapest, Zugló, Kőbánya, Kispest, Ferihegy, Cegléd, Abony, Szolnok, Szajol, Tiszategyő, Kengyel, Bagimajor, Mark, Tiszaföldvár, Homok, Újgyalog, Kunszentmárton, Szentes, Szegvár, Incest és Hódmezővásárhelyi évkert állomásokon áll meg.
Balaton-Kraszna Intercity vonat indul Beglét, Szolnok, Debrecen, Nyíregyháza útirányon át, Záhonyba, a vonat végén a közvetlen kocsikkal Mátészalkára. Minden 5 óra 23 perckor, 9 perc múlva a 13. szállásról. A vonat záhonyi meneten szerint csak Ferihegy, Beglét, Szolnok, Püspökladány, Hajdúszoboszló, Debrecen, Nyíregyháza és Kisvárda állomásokon áll. A Mátészalkai vonat pedig Debrecentől csak Nyíradon és Irmászor állomásokon áll. A vonatra egy Intercity buszjegyváltása kötelező, amely magában foglalja a helyi biztosítást. Intercity szerint utasai tanulják eldohányozók érdekében tartanák be előirányzataikat, csak a kijelölt helyet dohányozóra. A vonat egyesített bérlettel nem vehetünk.
Zatorca-Kraszna Intercity vonat indul Ceglét, Szolnok, Debrecen, Nyíregyháza útirányon át Záhonyba, a vonat végén a közvetlen kocsikkal Mátészalkára 15 óra 23 perckor 9 perc múlva